Még Android. És most mit fogunk csinálni? Azt. Jó. Ez kinéd van. De jó, hogy mi? Mi ez kinéd van? Mert nekem full fekete. Mindegy. Nem tudom. Most így hirtelen nem Te tudom. vagy az árnyék. Nem, van normális. Olyan kisebbat várhatok. Angolul, hajrá. Aha, na ezt értsd meg. Én megfogom, de... De hogyha nem állnám, nem is angol. Ja, de. Az már nem. Hát Vagy- végig kell vinni. Az. Kezdben ezt. Mindegy. Menj arrébb. Ne csaljunk. Hát gondoltuk. Bár én fogok. Sok szerencsére lesz szükségünk. Akkor Nem kell, nem szabad csalni. Ja, jó. Ezt te is le tudtad fordítani. easy. Ne várják, akkor átállítom. Easy. Jó. Ez most komoly? Hát ez komoly. Nekem nem lehet. Ez az egy, ugye? Jaj. Ja, valószínűleg. Mehetsz előre. A Hajrá. picsába. Ez nagyon király. Nagyon király. Túléltem. Ez szép volt. Én először végigvettem. Várja. Na, akkor most nézzük meg. Azt. Nem veszem ki. Ott hagyom neked. Csak hogy jót szórakozz. Jó, egy kisebb nyaktöréssel sikerült. Na? Ugye, nem tudom, mivel kell úszni. Hát ez Mi? volt a Mi? Mi? egy homok. Így. Van egy, Aha. Igen, homok. Ennyi. tehát várj. És akkor most mi? Két movie. Hajrá. Mi van, menjünk fel, vagy mi rá? Hogy? Vagy halljunk meg? Várjál, mert itt a víz alatt látnék egy büdös valamit. Én látok, de nincs semmi. És felnagyítja ez a szar. Hát akkor meghalok, érted? De nálam van a homok. Hát akkor gondolom benne van a Keep Inventory, vagy nem tudhatom. Hát akkor te ne hallj meg. Meg. Te ne hallj meg. Miért? Hát akkor te ne hallj meg. De hogyha elveszítjük, akkor miért? Jó. Köszi. Nem. Csak végigvisszük a drukkát, Azt hiszem, most fogsz meghalni. igen, meg is haltam. Na nézzük. Ez volt az 1-es. Akkor ez a 2-es. Hogy kell feljönni? Lehet, hogy így spam. Mushroom nézed. Jaj. Na, gócszerek. Vagy akár így. Jó, tudod, rájöttem a kakájára. Én mindig ráugrok a legelső kis kiágazódására, és onnan már sikerült. Aha. Tehát itt is van egy homokunk. Baszki. Na nézzük. Most már arra mutatja, hogy mi. Oh. Wow, baszki. Nem igaz, nem fog sikerülni. Hogy rájöttem. Várjál meg. Meg fogom csinálni. Basszus, elpazaroltunk a homokot. Sikerülni fog. Rájöttem. Bazd meg, meghalt. Hogy csak fel akartam jönni. Akkor én lemegyek az első blokkára, mert kell a izém. Jó? Siker! Jó, és most Jó, csak most mi van? várjál. Oké. Aha, már nincs benne semmi. Oké. És akkor most mi van? Autó elevator. Látod a szóba, hogy oda van írva, hogy move. Aha. Na, ott mászkat tudtam. Tehát, Ez most komoly. ja, és ezt nem tudom, hogy csinálta, mert fél HP maradt. Tehát ezt most nem tudom. És olyan fogom, hogy lefele mennek. Ez nagyon király, nem tudom, hogy csinálta. Jó, és akkor ez mi? És akkor gondolom homok, ami nincs nálam. Nálam viszont ilyen. Eldobba az egyik, Aha, hogyha be tudnám, mert tudod, hogy nem tudjuk eldobni. Tudom,
tényleg, Hát a másik. Hát a... Figyelj. Na. Következő. Ez ha 4-es, nekem 3. kell, ugye? Ja. Hűha. Hűha. Baszki, baszki, baszki. Becsúsztam. Ez most komoly. Ez most komoly. Igen. De hülyék vagyunk? Menni lehet tovább. Spam point. Na várj. Basszus, nem fog sikerülni. Mikor hogy easy kell játszani. És hogyha tovább megyek csalva. Mert amúgy meg nem megy tovább. Várjál, nekem most kötözmény. A kurva. Ez most komoly. Figyelj! Nem mondva. Hogy nyílik le? Nem tudom. Nagyon ügyes. Én ezeket soha nem tudnám megcsinálni. Eltalálni. Jó, akkor most játszunk egy kicsit. Most én menő vagyok. Látom, az nem megy. Jézus! Áú! Na jó, kapcsolj ki. Hát az így nem lehet. Na. Mondják! Mennyi? Jézusom. A legvégén rástam a kezet. Nem. Mondjad, azt nem beszélsz. Bevöláltam is. Nem tudod, hogy húró sötétség van a fejemben. Nem. Ja. De nem sikerül, hát akkor most mit? Beat. Nether drops. Menj már arrébb, hát olvasnék. Nem get case to unlock. Innye. Hát, Túl. Túl értem. Kivettem a csapban? Aha, mindjárt. Amúgy megint volt volna. Jó van, megint nem baj. Jó. Nem azért, de mindig elbocsánatot fogok kérni szerintem. Na van kemény 5 homok. Az igen. Mikor csak 4 cset volt. Ezt meg kell. Na. Haladj. Szerintem másik pályát fogunk végigjátszani. Nem megy. Hát meg nem ment. Figyelj, hát én először megcsináltam. Hát, Mondja! könnyű Én nem. csinálni. Én már megfürödtem. Mennyit vagyunk még szó? Én is. Oké, kész van. És le is nyílt. Ja nem, ez már nem ez. Ó, Istenem. Jobbra kell menni. Hülye gyerek. Akkor ezt átudom. Hajrá, gyerekem. És a másik oldalt is van? Van. És itt a király előtt lebomlik. Na megy a faszomba. Na, tényleg. Na ne! Kell még. Jó, hogy ez is lebomlik. Jó, táblát. Ne is. Hát majd rákot fogom megcsinálni, hülye vagy? Hát figyelj, túl lehet élni. Vagy hát nem. Ne előtt. Mégis csak át kell futni. Még
Jó, hát nekem is néha akadozik, de azt hittem beleesek. Én most átugrok a öcsém. Áú, nem is látok. És jöhetnek már egyszer. De hogyha ezen túljutunk. Úgyis mindjárt vége a résznek, úgyhogy Mennyinél tartasz? 10 percnél. 11. Na jó. Ez ennyi. Nem, még egyet. Még egyet. Ez az. Túléltem. Itt most meg fogunk pusztulni. Szerintem meggratulál. Mi? Tudtam. Túlmegytől. Mert te már lejutottál, vagy mi? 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 Ja, hogy arra is lehet. Ja. Jó. Én azt nem láttam, mert ott voltál. Well done. Jó vén. Mi? Hogy estél? Most voltál, nem láttam, közelebb akartam menni. Aha. Oda mindegy, gyere, hagyd meg és gyere. Várjál. Olvasok. Hát. Tehát. Jó. Papa. Túljátszott? Kijátszott? Gábor. Na jó. Kis csalással, de ti játszott? Most ezt tanulj. Aranyapám. Mi legyen a hátul mögött? Az a meg a dropper. Hát, mivel? Lili. Na tehát. Ó, de szép ott az. Meg a... Eltapar az a szar. Tadám! Na, hun vagy. Sziasztok! Sziasztok!